Sajnálom, rossz kislány voltam, miattam lesz a globális felmelegedés, és ismét tettem egy lépést a nagyobb karbonlábnyom felé. Szégyenszemre rendeltem a Temuról. Tényleg nagyon sajnálom, és szégyellem is magam, de egyébként szoktam időnként rendelni az eBay-ről, vagy az AliExpress-ről, sőt, még az Alibabáról is rendeltem már. Szóval nem idegen nekem ez a terep. Egyébként a Sheinről még sose rendeltem, most sajnos bedöltem a mindenféle követős reklámoknak, tényleg akárhova kattintok, akármit nézek az interneten, folyamatosan tele van a reklámjaival, ahogy a közösségi oldalak is, és ha másért nem, akkor úgy látom ennek a webáruháznak a posztjait, hogy mindenki ilyen haul videókat csinál, hogy ők mit vásároltak. Szóval most én is csinálok egy ilyen haul videót, mert megjött a rendelésem, ami egyébként nem volt annyira egyszerű, bár nagyon gyorsan ideért. 21-én rendeltem, és 27-e van ma, tehát 7 nap alatt itt volt, amit eddig se az eBay, se az AliExpress nem tudott produkálni, ott mindig ilyen hónapokig várok egy-egy csomagra, ami persze utána olyan, mintha karácsony lenne, mert egyszer csak érkezik hónapok múlva egy csomag, és már fogalmam sincs, hogy mit rendeltem. Most tudom, mit rendeltem, és egyébként a videó is azért készül erről, mert elsősorban olyan dolgokat rendeltem, amikre szükségem lesz a motoron való tartalomgyártáshoz. Illetve remélem, hogy fogom tudni használni őket. De akkor nézzük is. A csomag átvétele az nem volt annyira egyszerű, mert nem voltam itthon, amikor érkezett a futár, felhívott telefonon, és én mondtam neki, hogy nyugodtan dobja be, bal oldalon a kapun belül van a kuka, és oda dobja rá. És amikor megjöttünk, akkor nem volt sehol a csomag, és akkor leesett, hogy időnként eltéveztem a házszámunkat, tehát tényleg így néha összekeverem a 8-ast a 6-ossal. Mi van, hogyha megint rossz címet adtam meg, és a szomszédba dobta be, és csodák csodája, valóban ott volt a szomszédnak a kukáján a csomagom, és mivel a szomszéd nem volt otthon, ezért egy kapa segítségével szereztem meg a csomagomat a kukájáról, és remélem, hogy közben senki nem látott. Összesen egyébként 2 rendelést adtam le, mert nagyon jó a marketing stratégiájuk, tehát nyilván van benne ez a kis sürgető faktor, hogy 9 percig még tudsz ezzel a kuponnal vásárolni, és akkor ennyi meg annyi kedvezményt kapsz, és így aztán amiket összeírtam a webáruházban, hogy meg akarom rendelni, először megrendeltem 3 terméket, mert valamiért az a 3 termék volt kedvezményes, és utána a többit pedig egy külön rendelésben egy másik kuponkóddal rendeltem meg, így aztán lett egy 16 000-es és egy 900 000-es rendelésem. Egyébként nagyon spórolósan rendeltem, ahogy például a szomszédasszonyomat hallottam, hogy ő akármilyen olcsó kis kütyüket pakol bele a csomagjába, 50 000-nél még sose fizetett kevesebbet. Úgyhogy büszke vagyok magamra, hogy meg tudtam állni, hogy mindenféle szart összevásároljak. De akkor nézzük is, hogy mik vannak a csomagban. Elsőként egy motoros telefontartót rendeltem a motoromra, egyébként egy ugyanilyen van most is a Harley Davidsonon, amit tavaly vagy tavaly előtt rendeltem egy magyar webáruházból, ahol akkor éppen, ha jól emlékszem, most biztos, hogy nem fogom tudni a konkrét árakat, de lehet, hogy egy korábbi videóban benne van. Ha jól emlékszem, olyan 8000 forintról volt, talán 4000-re leértékelve ez a telefontartó, és most pedig 2400 forintért rendeltem meg. Annak idején egyébként arra gondoltam, amikor megláttam így kicsomagolva ezt a plexit, hogy ilyen homályos, hogy valószínűleg azért értékelték le, mert olyan homályos már, hogy olyan régi, hogy nem lehet drágábban eladni, de amint látjátok, ezt éppen most nyitottam ki, és ugyanolyan homályos. Egyébként tavaly már próbáltam kamerázni ezzel a telefontartóval, illetve ezen keresztül a telefonommal, és egész jól működik. Hát annyi a problémám, hogy a Harley az annyira rász, hogy ezzel a magas konzollal, ami ennek van, ezt ugye így ki lehet hajtogatni, és be lehet állítani, hogy merre forduljon, mennyire legyen magas. Hát én a legalacsonyabban szoktam tartani pont azért, hogy még ne takarja ki a műszerfalat, de viszont ne rezegjen az egész. És többek között azért is rendeltem ezt most meg, mert a férjemnek is akkor rendeltem egyet, és az övé
az letört. Tehát konkrétan ugye neki is Harley Davidsonja van, és ez a kis bogyó itt a végén, ez letört neki, úgyhogy úgy gondoltam, hogy legyen egy tarcsiba. A következő, ez egy ilyen mini akciókamera elméletileg, és remélem, hogy az van a csomagban, mert ez volt a legdrágább tétel az összes közül. Ez 13.676 forint volt, és hát gondolom, hogy most nincsen feltöltve. Amúgy akár kamera is lehet, tehát annak néz ki. Nem tudom még mi van ebben a hatalmas csomagban. Ezt azért vettem meg, mert Insta 360-as kamerára most egyelőre nem telik, viszont tök jó lenne, hogyha menet közben tudnék hát előre-hátra közelebbi felvételeket a tesztmotorokról, vagy ilyesmi. Na, itt van egy csomó minden még. Töltőkábel, ilyen felcsíptető, ez kártyaolvasó, ez pedig egy másik ilyen tartó hozzá, igen, amit tudjátok, ehhez a csavarós kameratartóhoz lehet hozzá csavarozni. Ezt először fel kell töltenem, és akkor utána megmutatom, hogy mit tud, illetve nagyon remélem, hogy működik. És ami jó, hogy ebben a 13.676 forintban még egy 64 GB-os memóriakártya is benne volt. Szóval, hogyha így vesszük, akkor még jobban megérte. Valamint van hozzá egy ilyen gumi tok, ami nem tudom pontosan még mi célt szolgál, de van benne egy leírás is, és akkor azt majd elolvasom, meglátjuk. Vártam legjobban, és nagyon nagy reményeket fűzök hozzá. Úgyhogy ezt hamarosan ki fogom próbálni. Közben megfejtettem, ide az oldalába kell belerakni az SD kártyát, illetve ide csatlakozik az USB töltő is. Ezt mindjárt fel is dugom tölteni, és akkor kipróbáljuk. Be is dugtam, és itt jelzi, hogy töltődik, úgyhogy lehet, hogy mire végzek a videóval, fel is lesz töltve, és a végén meg tudom mutatni, hogy mit csinál a kamera. De akkor menjünk tovább, és nézzük, hogy mi van még a csomagban. A következő az egy ilyen heveder, amire elméletileg ez ugye így a mellkasra jön, ez pedig a válra, pont fordítva, tehát erre a válra, és ide erre a csatlakozóra lehet az akciókamerát felcsatlakoztatni. Ami arra jó, hogy menet közben, hogyha nem a sisakodon van a kamera, akkor innen tudsz kamerázni. Nekem egyébként azért praktikusabb a sisak, mert ugye a Harley azon a nagy plexi van, és a plexinek nem átlátszó a területe. Maximum a tesztmotorokra lesz majd jó, remélem, hogy jó lesz. A következő egy mikrofon. Nemrég egyébként rendeltem már egy pár mikrofont, de most megláttam, hogy ez is elég jó árban van. Egész pontosan 6700 forint volt, a másikat azt 15 000-ért rendeltem, de úgy gondoltam, hogy mikrofonból sosem elég. Nézzük meg, mit tud. Ez egy vezeték nélküli bluetoothos mikrofon, amit az Android telefonba be lehet dugni. Ki is esett. Így néz ki. Van hozzá ez a kis kütyű, amit ugye itt az USB-C csatlakozóba kell bedugni, és itt vannak a kis mikrofonok hozzá. Kipróbálom majd ezt is, hogy mennyit bír. Ezeknél a gagyibb mikrofonoknál, illetve elektronikai eszközöknél a legnagyobb problémát az szokta okozni, hogy az akkumulátorok nem bírja elég sokáig, úgyhogy meglátjuk, hogy ez hogy bírja. De akkor nézzük a következőt, zsákba mostam. Na, a következő az egy ilyen bilincs, amivel a motorra lehet felerősíteni a kamerát, mármint hogy a motor kormányára előre. Eddig állandóan azzal küzdöttem, hogy ugye ezek a bilincsek olyanok, hogy körbeérnek, tehát szét kell szedni az egészet, hogy rá tudjam csatlakoztatni. Itt viszont ez egy ilyen csipesszerűen működik, tehát elméletileg rá lehet így csíptetni, bár gyanítom, ez most nem nyílik ki annyira, mint amilyen a Harley-nak a kormánya például, de arra gondoltam, hogy ha a tesztmotorral vagyok, akkor könnyebb ezzel ráerősíteni a kamerát,
Nem kell szétszedni, illetve nem kell lebontani azt, ami már rajta van az én saját motoromon. És ahogy látjátok, itt van rajta ez a menetes rész, amiben pedig például ennek a pici kamerának ez a tartója is beleillik, habár ugye az kérdés, hogy ezt utána hogy rakom fel úgy a motorra, hogy mondjuk a kamera felém, vagy az út fele nézzen. De végül is nem lehetetlen. Szóval ezzel ez a terv. A következő egy kétoldalú ragasztó, ami átlátszó, 2 centis, ez kellett, mert kell egy ilyen. Valamint van itt egy sminkecsetkészlet, ez most így a motorozáshoz nem annyira kapcsolódik, a kislányom folyamatosan lenyúlja az egyetlen sminkecsetemet, úgyhogy gondoltam, ha veszek egy ilyen készletet, akkor majd ezen megosztozunk és megverekszünk. Egyébként én azt gondoltam, hogy ezek sokkal nagyobb ecsetek, de se baj, jó lesz. A következő az egy terepszínű zoknicsomag, ha jól emlékszem 3 darab van benne, ez a fiamé lesz. Még egy heveder. Ez egy olyan heveder elméletileg, amit így a mellkasra kell felvenni, tehát mint egy ilyen melltartó úgy néz ki, és ide ebbe az első részébe lehet a mobiltelefont felerősíteni, illetve ehhez is vannak ilyen mindenféle csatlakozók, és itt van ez a része, ami a mobiltelefont tartja. Mondjuk én ezt nem így képzeltem el egyébként, a fényképen én úgy emlékeztem, hogy úgy nézett ki, mintha egy ilyen zsákban lenne itt a telefon. De ezek szerint nem, hanem ezzel kell felerősíteni. Egyébként nekem a sisak kamera az egyszer letört már a fejemről, úgyhogy már kellett újabb ilyen csatlakozókat vásárolnom. Tehát ennek letörtek ezek az oldalsó szárnyai. Hát most tök jó, mert ez most itt rajta van, de hogy ez utána hogy kerül rá, azt majd itt ki kell okoskodnom. Vannak még hozzá ilyen csatlakoztató egységek, úgyhogy majd ezekkel megpróbálom összeszerelni. Üres a zsák, úgyhogy ennyi volt a csomag. És akkor még annyi, hogy nézzünk rá a kis kamerára, hogy mit mutat, van-e már benne valamennyi szufla. Itt oldalt világít egy ilyen kis lila, még itt azt mutatja, hogy töltődik. Úgyhogy erre majd még várnunk kell. Kíváncsi vagyok, mit tud egy ekkora kis kamera. Ennyi volt a kicsomizás a Temuval. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen lájkold, és hogyha szeretnél még hasonló, vagy nem hasonló, de motoros témájú videókat látni, akkor pedig iratkozz fel a csatornánkra. Sziasztok!